A geoizmus fő ígérete, hogy visszaadja az egyik legalapvetőbb erőforrásunkat mindenkinek, a fizikai teret. Ennek a célnak az eléréséhez, ahogy azt az előző részek mutatták, egyszerre vesz el és ad vissza az értékvisszanyerés és az alapjövedelem körforgásában. De az alapjövedelem, vagy nemzeti osztalék ennél sokkal több. Megfelelő reformokkal visszaadja a másik alapvető értékes erőforrásunkat is, az időnket. A rendszerünkben jelenleg a munka a nagy többségnek azt jelenti, hogy megyünk valaki nálunk gazdagabbhoz és dolgozunk neki. Ez csak egy szűk rélszhalmaza annak, amit munkának tekinthetnénk valójában. A jelenlegi rendszerben minden politikusnak munkahelyeket kell ígérgetnie. Mindezt azért, mert az ember jelenleg munkából él meg, és az nyújt neki anyagi biztonságot. Viszont többet termelni, kevesebb fogyasztással csak pazarlás. Ture Pärkkinen mindig a mosogatás példájával magyarázza el az állások zsarnokságát. Otthon nem kezdünk el többet zabálni, csak azért, hogy mindenkinek jusson mosogatni való. Pláne, ha beszerzünk egy mosogatógépet. A munka önmagában nem jó, alapvetően a munka költség, mind a melós, mind a foglalkoztató részéről. Az egyik felbecsülhetetlen és korlátozott idejét költi el, a másik a pénzét. Nem kis részben éppen az állások ígérete miatt növekedésfüggőek a nemzetgazdaságok szerte a világban. Mi az alternatíva? Van egy kollektív keresletünk, aminél többet nem kell kielégíteni, és az simán benne lehet az ökoszisztéma kapacitásában. Nem kell az emberi fajt feláldozni a profit oltárán. A piac leszokhat a növekedési kényszeréről akkor, ha olyan munkaerőpiacot hozunk létre, amiben az egyének munkakereslete és a munkalehetőségek száma korrelál. Ehhez el kell engednünk, hogy az állások emberi lény és 8 óra kvantumokban működjenek. Lehetővé kell tenni, hogy egy állást többen is betölthessenek az egyének munkabírásának megfelelően, és a foglalkoztatói oldalról adóztatni kell a túlórákat. Nem úgy volt, hogy a munka nem adózik? De igen, itt a túlmunka adózik annak érdekében, hogy a foglalkoztatók ne nyomják rá egyetlen emberre a túl sok munkát. Tehát jusson mindenkinek. Ezért kell elengedni a minimálbért is, és a helyébe rakni a nemzeti osztalékot. Könnyen lehessen sok embert foglalkoztatni úgy, hogy nekik a munka ne kényszer legyen. Szóval mi minden a nemzeti osztalék. Ma de jure nem kötelező senkinek dolgoznia. De facto viszont muszáj, ha nem akarsz éjjel halni. Így nem kiegyenlített a terep foglalkoztató és foglalkoztatott között. A nemzeti osztalék egy szellemes névválasztás, mert NO a rövidítése. A nemzeti osztalék a nemetmondáshoz való jog. Nemet mondhatsz egy nem működő munkahelyre, vagy éppen egy nem működő személyes kapcsolatra. Paradox módon a NO növelheti a fizetéseket a nemetmondás lehetősége miatt, és növeli a munka minőségét is, hiszen a NO mellett csak azok jelentkeznek állásokra, akiket tényleg érdekel az adott meló. Az életben maradás nem faktor többé. Minden alapjövedelem kísérletben, amit világszerte kiviteleztek, a munkavállalók száma egyébként nem csökkent. Ugandában és Indiában többet dolgoztak az alapjövedelem bevezetése után, mert volt idejük a résztvevőknek fejlődni. A nemzeti osztalék révén hozzájutsz azoknak az erőforrásoknak a járadékaihoz, amiknek a használatából a modern civilizáció kizár. Nem mehetsz bárkinek a földjére, hogy kitermeld magadnak az élelmedet. De ebben a rendszerben kapsz pénzt, amiből megveheted simán a más által kitermelt kaját. A NO kompenzál azért, mert nem férsz hozzá területekhez, és jutalmaz azért, mert nem használsz el az erőforrásokból sokat. A NO egyben egy lehetőség is arra, hogy vállalkozzanak többen. Sokan ma azért nem tudnának saját bizniszt beindítani, mert minden idejüket felemészti egy meló, amivel alig húzzák ki a hónap végéig. Így a KKV szektor burjánzani kezd, ami ellensúlyozza az inflációt, amit potenciálisan a nemzeti osztalék okozhat. Mi nem a nemzeti osztalék. Nem segély. A forrása miatt nagyon is kiérdemelt,
az alapjövedelem, annak ellenére, hogy feltétel nélkül kapod. Mivel ez a pénz a helyi áradékokból keletkezik, amit kollektíven hozunk létre, ezért ez nem egy segély, hanem a jogos jussod. Nem drága. Azért nem drága, mert vissza is szedjük módszeresen. Mivel a pénz forrása miatt egy körforgásba van garantáltan zárva, így a nemzeti osztalék fenntartható. Nem muszáj kizárólagosnak lennie. Az előző részben a 140 000 forint per hó per főt úgy számoltam ki, hogy simán belefért egy közegészségügy és a közoktatás, a nyugdíjak és a családsegítés, és a munkaképtelenek segítése. A nemzeti osztalék nem fokozza a drogozást. Ha te kapsz hirtelen 140 000 forintos fizuemelést, és azt el akarod inni, akkor veled van a bajpajti, és a kisebbségben vagy. Az eddig elvégzett alapjövedelem tanulmányok 88%-ában nem növekedett, hanem csökkent a drogfogyasztás. Kiderült, hogy az anyagi biztonság nagyon jó hatással van az emberek mentális egészségére, ami a szerhasználatot is csökkenti. Erre egy jeles ellenpélda Alaska, ahol a Permanent Fund bevezetését követő 1 hónapban nagyon megugrottak a visszaélések, de utána ez teljesen lecsengett. Lehet, hogy csak megünnepelték azt, hogy pénz állt a házhoz. Egyébként ez a hozzáállás, hogy megmondjuk, hogy mire költsék a pénzüket normális emberek, nem hungarikum. Világszerte ez gyakori, de megalapozatlan aggály. A legnagyobb mélységekbe süllyedt heroinfüggőket leszámítva, normális emberek pontosabban tudják, mire kell a pénzük. Ha nem akadunk ki azon, hogy gazdag emberek eljachtozzák a pénzüket, akkor ne akadjunk ki azon, hogy egyedülálló anyukák elviszik a gyerekeiket megizni a havi 140 000-ből. Ha már egyedülálló anyukákat említettem. A tanulmányok szerint az alapjövedelem megléte javítja a vállási statisztikákat, és vele a gyerekek mentális egészségét. Kiderült, hogy a pénz erős faktor a vállásokban. A nemzeti osztalék nem okoz vágtató inflációt. Az eddig elvégzett tanulmányokból pontosan nulla bizonyíték van arra, hogy adóból finanszírozott alapjövedelmek inflációt okoznának. Ezt elősegíti nem csak az, hogy a pénz fenntartható forrásból származik, és nem közvetlen a nyomdából, hanem az is, hogy kiszámíthatóan jön a pénz. Így annak megfelelően tudnak az emberek tervezni vele, nem úgy, mint a 2022-es nagy osztogatáskor. Demokráciákban különösen fontos, hogy a nemzeti osztalék kiosztását a mindenkori hatalomtól független szervezet intézze. Így a politikusok egyre nagyobb és nagyobb licitjei helyett az optimális mennyiséget kapja meg mindenki. Ami még nagyon fontos, hogy sokkal igazságosabb társadalmat építünk ki a nemzeti osztalék segítségével. Guy Standing, aki egy prominens alakja az alapjövedelem mozgalomnak, 5 különböző igazságossági feltételt írt le a könyvében, amit a politikai intézkedések társadalmilag igazságosnak számítanak. 1. A biztonsági különbség elve. Egy intézkedés akkor társadalmilag igazságos, ha javítja a társadalom legkevésbé biztonságban lévő csoportjainak a helyzetét. 2. A paternalizmus teszt elve. Egy intézkedés akkor társadalmilag igazságos, ha nem ró ki olyan korlátozásokat egyes csoportokra, amelyeket nem ró ki a legszabadabb csoportokra is. 3. A jogokat, nem jótékonykodást elve. Egy intézkedés akkor társadalmilag igazságos, ha növeli a juttatások vagy szolgáltatások kedvezményezettjeinek jogait, és korlátozza a szolgáltatók mérlegelési jogkörét. 4. Az ökológiai korlátelve. Egy intézkedés akkor társadalmilag igazságos, ha nem ró a közösségre vagy az érintettekre ökológiai terhet. 5. A méltó munka elve. Egy intézkedés akkor társadalmilag igazságos, ha nem akadályozza meg az embereket abban, hogy méltósággal végezhessenek munkát, és ebben a célban nem hozza hátrányos helyzetbe a legbizonytalanabb helyzetű csoportokat. Íme egy összehasonlító táblázat a nemzeti osztalék egyes alternatíváiról, hogy mennyire igazságosak ezekből a szempontokból. Mint látható, mint az 5-öt csak a no tudja egyszerre.